Köszöntöm a Kölcsei Televízió nézőit. Ismét itt vagyunk Sportszelet című műsorunkkal, amelyben megszokhatták a mögöttünk álló hét és az előttünk álló hétvége legfontosabb eseményével foglalkozunk. Először is nézzék meg, mit kínálunk önöknek mai műsorunkban. A jövő hét végéig franciaországi edzőtáborban készül Kovács Ihád. A nyári időszakban sem állt meg az élet a vármegyei futballban. Végleg elköszönt a nyíregyházi kosárlabda csapattól a kapitány Bus Iván. Tiszavasváriban rendezett strandkézilabda tornát a Vármegyei Szövetség. Csütörtökön kezdődött és vasárnap fejeződik be a Sóstói Strandfoci Fesztivál. A jövő hét végéig Franciaországban edzőtáborozik Kovács Ihád. Nagy Lajos tanítványa a három magyar ökölvívó egyikeként lesz ott az olimpián, amelyen a 63,5 kg-os súlycsoportban lép majd szorítóba. Túl vagy az olimpiai eskütételen, milyen érzés volt ott állni és mondani az esküszövegét, azok után, hogy tudjuk, hogy az ismert körülmények között maradtál-e a tokiói olimpiáról? Nagyon jó érzés volt ennek tudatában is, hogy ez lehetne a második olimpiám, de nagyon jó érzés volt ott állni a többi olimpikonnal, hisz egy a célunk, hogy Magyarországot képviseljük az olimpián, és nagyon jó érzés volt ezt látni, hogy a többi olimpikon is ott van, és egységben vagyunk. Kedden beszélgetünk, szerda reggel elutazol Franciaországba egy edzőtáborba. Meddig leszel, hogy néz ki az ottani program? Holnap utazunk, és 19-én érünk haza, aztán egy pár napot itthol vagyunk, vagyis Budapesten, és utána 23-án van a kiutazás az olimpiára. Tehát most megyünk edzőtáborozni, ott lesznek sparringpartnerek, ott lesz a többi olimpikon is, tehát jó edzőtábor lesz. Szerepeltél már több világversenyen, sőt érmeket is szereztél, mégis más érzésekkel várod az olimpiát, mint egy-egy EB-t vagy VB-t? Igen, teljesen más azért. Tudom, hogy ha sikerülne egy érem, ezzel sok kapu megnyílna előttem, és azért a kisgyerekem, tehát a kisfiam miatt is csinálom ezt az egészet, szeretném megbiztosítani a jövőjét. Meg azért ez volt a kisgyerekkori álmom, hogy olimpián részt vegyek, ezért is más egy kicsit most ez nekem. Szeretnék neki hazahozni egy érmet mindenképp. Milyen állapotban, milyen formában érzed magad? Ugye lesz még ez az edzőtábor, lehet csiszolni, finomítani a formán, de azért gondolom már van egy olyan állapot, amire rá lehet pakolni ezt a munkát. Igen, ugye már több hetes, több, hát már mondhatom azt, hogy hónapos edzőtáborokon vagyunk túl. Jó állapotban érzem magam. Nagyon bízom benne, hogy a lehető legjobb formába tudok majd kiutazni. Aztán még a jövő héten, ugye az olimpiáig, ez a 27-én van az első versenynap a súlyomba, addig még finomítunk, csiszolgatunk, élesítünk, aztán ott kell adni a csúcsformát. Mit lehet tudni a súlycsoportod mezőnyéről, mennyien vagytok, lesz-e kiemelés, hányat kell boxolni ahhoz, hogy az áhított érmet elérd? 20-an vagyunk a súlycsoportba. Ha szerencsés a sorsolásom, akkor a 16-ban nem kell boxolnom, de viszont ha mégsem, akkor 16-ban is boxolni kell, és akkor 3 nyert mérkőzéssel vagyok dobogós. De viszont ha szerencsés a sorsolásom, mert ugye ide már az is kell, szerencse, akkor viszont 2 nyert meccsel már érmes tudok lenni. Ugye így elsőre kevésnek tűnik, de hát jó néhány meccset kellett azért boxolni, hogy egyáltalán ott legyél a 20-as mezőnyben. Mennyire ismered az ellenfeleket? Mondhatom azt, hogy nehezebb kijutni, mint már ott érmet szerezni, mert tényleg nagyon nehéz már most kijutni az olimpiára. Ismerem javarészt már az ellenfeleimet, valakivel már boxoltam is, sőt már egy jó párral boxoltam, tehát ismerem, mert azért már régóta az élmezőnyben vagyok, és ismerem, akik jobbak a súlycsoportomban. Az edződ Nagy Lajos megye most veled Franciaországba, és ott lesz-e a szorítósarokban az olimpián? Ugye vele csináltam ezt végig, vele csinálom kisgyerekkorom óta, és mindenben mellettem áll. A felkészülésem során is mindig ott volt az edzőtáborokban, meg ott is lesz, és az olimpián is lesz a sarkomba, igen. Többször beszéltünk már most, hogy mit jelent egy olimpián szerepelni, ugye Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyét te képviseled, a gyalogló Hellebrandt Máté, és majd a paralimpián Talján István a kerekes székes vívó, ezt mekkora örömként, elismerésként értékeled? Nagyon büszke vagyok magunkra, hogy Szabolcsot tudjuk képviselni,
és magam nevében is ez nagy elismerés, és nagyon örülök ennek, és bízom benne, hogy jó hírnevet tudok majd hozni Nyíregyházának is, és Szabolcs megyének is. Lezárult a nevezés, elkészültek a csoportbeosztások, tart az átigazolási időszak a vármegyei futballban. Az aktualitásokról Kvaka Árpád igazgatóval beszélgettünk. Ami a felnőtt bajnokságokat illeti, három osztályba 94 csapat nevezett. Ugye a megye első osztályba 15 fő, a megye másod osztályba 42, ugye háromszor 14 fős csoportokra osztva, a megye harmad osztályba pedig 37 csapat adta le a nevezését. Ez a 15-ös megyei első osztály picit furán hangzik, hiszen az elmúlt években megszokhattuk, hogy város számú csapat még pedig 16 indult. Elég furcsa, hogy 15-en indulnak a vármegyei első osztályba, hiszen nálunk mindig megszokott lenne 16-os létszám. Ugye 21 egyesületnek volt amatőr licensze erre a szezonra, de nem mindenki élt a lehetőséggel. Ráadásul ne felejtsük el azt az örömteli hírt, hogy a Máté Szalka és a Spartacus 2 feljutott az NB3-ba, tehát két csapatot is adtunk, valamint volt egy szomorú apropó is, hogy a Nyírbéltek teljesen kiszállt a megyei labdarúgásból, tehát nem csak hogy visszalépett, hanem nem is nevez sehova, a Kálós Emlén pedig visszanevezett megye 2-be, tehát ha így nézzük, akkor sokkal több megye egyes csapatunk is lehetett volna. Viszont ami örömteli a vármegyét illetően, hogy NB-s csapatban jó néhány. 2012 óta nem volt ennyi NB-s csapatunk, tehát van egy NB1-es, egy NB2-es és négy NB3-as csapat, ez összesen 6 NB-s csapatot jelent. 2012 óta vagy 3 vagy 4 NB-s csapatunk volt, úgyhogy mióta az NB3 bajnokság átkerült az MLS-be, és mióta nem regionálisan 6 csoportban szerepelnek az NB3-as csapatok, hanem ugye eddig 3, most már 4 NB3-as csoport van, azóta ilyen magas létszámban Szabolcs-Szatmár-Bereg megye nem képviselte magát az országos NB-s bajnokságokban. Mikor indulnak majd a különböző osztályú bajnokságok? A megyei első osztály indul először, augusztus 10-11-i hétvégén, és 2 hétre rá, tehát augusztus 24-25-én indul majd a megye 2, illetve a megye 3 osztályú bajnokságok. A Magyar Kupában is indul majd a sorozat, mégpedig már a 2025-26-os sorozat előselejtezője, hány csapat részvételével? Az elmúlt évekhez hasonlóan 30 csapat környéki a nevezők létszáma. Itt még a héten tudnak beadni nevezést, július végén várható a sorsolás, mert augusztus 21-én már szeretnénk az első fordulót megrendezni. Ami ilyenkor legjobban érdekli a szurkolókat, az a játékos mozgás, elindult az átigazolási időszak, milyen a mozgás és meddig tart? Az első pár napban igen nagy volt a mozgás, most már azt mondom, hogy picikét úgy visszavett a lendület, de július 20-áig ugye szabad átigazolás van, ez azt jelenti, hogy a játékos oda megy, ahova szeretne, a jelenlegi klubja nem tudja visszatartani, tehát felnőtt korosztályról beszélünk. Július 20-a után viszont egészen augusztus 31-ig még lehet átigazolni, de már csak úgy, hogyha a jelenlegi klubja elengedi, tehát aláírja az átigazolási lapot. Mindig kardinális kérdés a játékvezetők képzettsége, létszáma, megvan a megfelelő játékvezetői állomány. Az állomány megvan, az elmúlt években is megvolt. A legnagyobb probléma ezzel az, hogy a játékvezetői állománynak körülbelül a fele áll rendelkezésre egy szombati vagy egy vasárnapi nap. Tehát rengeteg az olyan játékvezető, aki egy hétvégén csak egy napot vállal, vagy esetleg adott esetben egyet se, ez lehet munkahelyi ok, családi ok, bármi, és igazából ezzel van a problémánk, nem a játékvezetői létszámmal, hanem mindig a szombaton vagy a vasárnap küldhető, aktív játékvezetői létszámmal van gond. Remélem, hogy ez most ebben az évben nem lesz probléma, bár hozzáteszem, hogy a 23-24-es szezonban nagyon jól meg tudtuk oldani, nem volt olyan mérkőzés, ahol egy játékvezető lett volna, egyetlen egy se, és nagyon minimális olyan mérkőzés volt a megye 3-ba csak és kizárólag, ahol 2 játékvezetőt tudtunk küldeni. És itt jegyezném meg, hogy nagyon köszönjük Hajdú-Bihar megyének, hiszen sokszor kisegítettek minket megye 3-as küldésbe, úgyhogy a két megye közt remek a kapcsolat. Távozott a Kékcápáktól Busz Iván, a korábbi csapatkapitánnyal a múltról és a jövőről is szót ejtettünk. Nem is azt mondanám, hogy hullámvasút volt az előző szezon, hiszen volt egy nagyon hosszú lejtmenet, aztán egy nagyon hosszú emelkedő, a végén lehet azt mondani, egy pici egyenletes rész. Te hogyan élted meg az elmúlt szezont? Hullámzóan, az elejét nagyon nehezen. Ugye haza igazoltam, tavaly a Phoenix Ford csapatában voltam, és nyáron is azért most szaladt fel több kiló a kelleténél is, illetve sajnos gerincsérmem még nekem ilyen nagyon régi dolog volt, az kiújult, így nekem az egész felkészülés is szinte teljes egészében kimaradt, illetve hát csak a
derekammal tornáztam, emiatt nagyon nehéz volt belerázódni is, nehéz volt felvenni a ritmust, illetve nagyon rosszul kezdtük a szezont. Persze, ahogy a csapat jobb formában rendült, úgy éreztem, hogy én is jobb formában rendültem, utána illetve a légiós cserével már teljesen más arcukat mutattuk a második fél évre. Van esetleg benned hiányérzet, hiszen közel álltatok ahhoz, hogy a négy közé kerüljetek az Újbuja MAF-szal szemben? Van, és ezzel úgy el is kellett számolnom magamba, miután lezárult a MAF párharc, mert igen, megint két részt tudom bontani, hogyha szezon elejét nézem, hogyha decemberben azt mondja valaki, hogy hiányérzetem lesz azért, mert nem jutottunk a négy közé, akkor lehet kinevetem. Viszont így, hogy már ott voltunk, és amilyen formában voltunk, úgy gondolom, hogy teljesen egyenrangú ellenfelei voltunk a MAF-nak, sőt, és persze sportban nincsen ha, de az a szerencsétlen kiállítás, illetve a harmadik meccsen nekem a sérülésem a második fél időben, ki tudja, mi lett volna, hogyha teljes keretet tudjuk befejezni azokat a meccseket, de mondom, ezzel elszámoltam magamba, ezen túl kell tenni magát mindenkinek, és igyekeztünk normálisan befejezni a szezont. A saját teljesítményed, de mennyire vagy elégedett a MAF meccsen? Itt Garai Péter azt mondta, hogy Iván élet a formájában játszik. Ezt egyébként mondták nekem sokan idén, de én is úgy gondolom egyébként, hogy jó formába kerültem a szezon közepétől kezdve, vagy inkább ott a negyedik, a trifordulótól elkezdve. Hozzáteszem, hogy nagyon feküdt nekem, és jó volt az egész szisztéma, amit Merimmel játszottunk. Sok terület volt, illetve megint a második fél évben, amikor jött Ervin, ő is nagy segítség volt nekem, hogy kicsit le tudott venni terhet a vállamról, irányítói feladatokat is, és ketten tudtuk szervezni a játékot. Úgyhogy úgy gondolom, hogy igen, jó szezon futottam. Két évvel ezelőtt volt egy hosszabb beszélgetésünk, akkor elköszönti Nyíregyházától, úgyhogy már nem térsz vissza. Most nem lesz ilyen, hiszen sportban azt mondják, hogy soha nem mond, hogy soha, de azt már lehet tudni, hogy megint távozol, merre visz az utad? Budapestre visszaköltözök megint. Igazából a két évvel ezelőttinél mondtam, hogy az A-csoportos játékkal szeretnék felhagyni, ezt továbbra is tartom, és nem igazán számoltam azzal, vagy nem szerettem azzal számolni azzal a lehetősége, hogy ki fognak esni a fiúk, és miután ugye kiestek, jött a megkeresés, és nekem sem úgy alakult akkor, mi Budapesten az életem, ahogy elterveztem volna, és hazajöttem, de nem terveztem már hosszú távra, ezt utólag itt el is mondhatom, és most is szeretnék visszamenni Budapestre, ugyanúgy most már civil pályán több, mint valószínű, hogy már el tudok helyezkedni, és mellette még pláne egy ilyen szezon után, amikor azt mondom, hogy jó formába kerültem, meg dicsértek is sokat, nem tudnám, meg nem is szeretném azért így elvágni hirtelen, úgyhogy mindenféleképp fogok keresni valami csapatot Budapesten, vagy a környékén, hogy mit, azt még tényleg nem tudom pontosan. Vasárnap Tiszavasváriban rendezte meg hagyományos strandkézilabda tornáját a Vármegyei Szövetség. Három kategóriában 13 együttes lépett a homokos borítású pályára. Három hete volt az utánpótlás tornánk Nyíregyházán, és most szerettünk volna egy új helyszínre is hozni felnőtt tornát. Tiszavasvári strandfürdő egyébként nagyon alkalmas, hiszen hatalmas területen akár 3-4 pálya is kialakításra kerülhet, úgyhogy a jövőben elgondolkozunk mindenképp az országos fordulóba vagy kvalifikációs tornába bekapcsolódni. Férfiak és hölgyek játszanak. Hány helyről, honnan érkeznek a csapatok? Szerencsére szép számú a mezőny, 13 csapat nevezett. Szabolcs megyén kívül Hajdú, Borsod, Heves és még Pest környékéről is jöttek játékosok, úgyhogy nagyon színes a mezőny. Azon kívül, hogy gyönyörű az idő, igazi strandidő van. Mi a szép a strandkézilabdában? 5. éve már, hogy rendezzük, és mindig van rá igény. Ahogy közeledünk a terem kézilabda végéhez, már jönnek a telefonok. Ugye szerveztek strand kézilabdát, ugye lesz egy kis nyár köszöntő, illetve terem kézilabda búcsúztató, mert itt mindig összegyűl a kézilabdás családok, jó hangulat van, zene szól egész nap, és tényleg nagyon jó mérkőzések vannak, és ez egy teljesen más közeg, mint a terem kézilabda. Említetted az utánpótlás tornát, ott mennyien voltak, milyen sikere volt? Eddigi a legnagyobb létszámmal, 27 csapattal szerveztünk egész napos tornát, szintén két pályán, 42 mérkőzést bonyolítottunk le, és már nagyon jó volt látni, hogy a fiatalok is bátran merik ezt a pörgő dobásokat, akrobatikus mozdulatokat, hogy egyre jobban tudjuk őket is ezzel a sportággal megszerettetni.
Ez is valamikor, mint a strandröplabda egy bulinak indul, de most már rendeznek világversenyeket. Itt is félig meddig buli hangulat van, de azért van pressz is a győzelemnek, a meccseknek. Megtesznek mindent a csapatok, hogy azért, ha lehet, akkor éremmel menjenek haza. Így van, vannak visszatérő csapatok, akik úgymond címvédőként jönnek, minél fényesebb érmekért, de mindig vannak új nevező csapatok, úgyhogy ez nekünk mindig jó, amikor színesedik a mezőny, és még változatosabb meccsek vannak. Ráadásul már most a Magyar Kézilabda Szövetség is egyre hamarabb kezdi a kiválasztásokat, U14, U15, U16-os fiatalokat megfigyelnek, úgyhogy ez egy jó lehetőség a fiataloknak akár bekerülni a válogatottba is. A fedett pályás terembajnokságok majd csak szeptemberben indulnak, a Vármegyei Szövetség tervezi még valamilyen tornát a nyárra. Mindenképpen szeretnénk a hagyományos junior kupánkat megrendezni, augusztus végére tervezzük, szintén ifjúsági korosztály serdülő U15, U16, Nyíregyháza is környékén szeretnénk, úgyhogy majd várni fogjuk a csapatok jelentkezését. Az előbb azt mondta a versenyigazgató, hogy szeretnek jönni a csapatok, a játékosok ezekre a tornákra, meg tud erősíteni? Abszolút, abszolút. Mi Miskolc csapatával, mikor éppen milyen néven, most az aktív diósgyőri kézilabdázókkal hosszú évek óta. Én ugye kimagaslok az aggastyán életkorommal, egészen a 2000-es évek elejétől minden évben szeretünk jönni, természetesen a fiatalok, amikor megfelelő felnőtt korba értek, akkor csatlakoztak hozzánk, és akár Nyíregyházán, akár itt Tiszavasvárimra örömmel jövünk, nagyszerű rendezés, jól érezzük magunkat. Kézilabdáról van szó, ugye kézzel és labdával játsszák, de azért teljesen más sportág ez, mint a terem kézilabda. Mi a szépsége? Hát nézd, ez egy 1996-ban kitalált, egyébként ukránok által kitalált sportág. Ahogy említettem, én életkoromból adódóan már az első, egyébként Tiszavasváriban akkor megrendezett tornán összesen 3 csapattal jelen voltam. Úgyhogy nyilván ez azt jelenti, hogy az ember szeretése egyfajta kiegészítő sportágnak tekinti a terem mellett. Vigyázunk egymásra, másodlagos az eredmény, az a lényeg, hogy jól érezzük magunkat. Ettől függetlenül jelenleg hogy álltok? Eddig, ugye ez egy 4 csapatos férfi torna, a 4 csapatos férfi torna első 2 mérkőzését megnyertük, és tulajdonképpen a mögöttünk látható mérkőzés után a Hajdúnánás csapatával fogjuk a döntőt eszközölni. Ők jobb csapat, mi megpróbálunk legalább egy szettet elhozni tőlük. A férfiaknál a hajdúnánási elit alakulat végzett az élen, megelőzve a miskolci Habosoldalt és a tiszavasvári Tropicsot. A hölgyeknél a miskolci Gold Diggers lett az első, a hajdúnánás SK és a 23 tiszavasvári előtt. Az U20-as fiúknál Sárospataki TC, Kisvárdai KC, tiszavasvári ese lett a sorrend. Csütörtökön kezdődött és vasárnap fejeződik be a Sóstói Strand Foci Fesztivál. A 4 női együttes mellett 32 férfi csapat méri össze tudását. Másfél hét alatt betelt a létszám. A hölgyeknél ott egy kicsit lassabban alakult a dolog, eredetileg még úgy volt, hogy volt már 6 csapat is, aztán visszalépés volt, de a 4 csapat az megmaradt minden évben, most már 3. éve a hölgyek is 4 csapattal játszanak, ez mindig a nyitó rendezvény, de hát a 32 férfi csapat az pillanatok alatt elfogy, és nem is akarunk itt többet, hiszen 4 nap alatt zajlik ez a torna, és azért van munkaidő, amikor nem tudnak kijönni a csapatok, ezért inkább a délutáni időszakban játszanak csütörtökön meg pénteken, viszont szombaton meg vasárnap non-stop rendszerbe megy a rendezvény. Honnan érkeztek erre az idei rendezvényre a csapatok? 4 megyéből érkeztek hozzánk, plusz Budapestről. Gyakorlatilag 26 nyíregyházi csapat van itt, és 8 Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei gárda is benevezett a tornára, és gyakorlatilag óriási mezőny jött most össze, hiszen vannak olyan csoportok, amelyek 3-4 is, amelyek halálcsoport, és nagy küzdelemre van kilátás. Vannak visszajáró csapatok, melyek azok, amelyek lehet azt mondani, hogy már legrégebben részt veszek ezen a tornán? A Bohemiást kell kinevezni olyan csapatnak, amelyik már az első perctől kezdve, annak idején ők hozták ide ezt az igazi játékot, hiszen az országot bejárták, és nagyon sok erekét szereztek, de hát most már nagyon sok fiatal csapat van, hiszen az első torna az 6 csapattal indult, akkor még nem nagyon ismerték a mi játékosaink, csapataink ezt a játékot, most viszont már fantasztikusan bejárják az egész országot is, különböző tornákra, de mi már januárban közöljük a csapatokkal, hogy mikor lesz a mi tornánk, ezért ezt beillesztik a programjaikba. Van-e határon túlról érkező együttes a mezőnyben? Igen, most már 3. éve
Szlovákiából érkezik Almás Szori névű FC nevű csapat, és ők is most már folyamatosan visszajárnak, ők is az elején rögtön lekötötték a nevezésüket, tehát a helyet, hogy ők szeretnének újból itt lenni, jól érzik magukat, ők is egy hetet töltenek itt Nyíregyházán, és így van ez a Váci Romeo csapata is, amelyek 20 fővel már itt tartózkodnak Nyíregyházán, és visszatérő vendégek, hiszen ők is az első rendezvénytől kezdve folyamatosan mindig itt vannak. Egész héten hőségriadó van, külön készülniük kell a szervezőknek erre. Igen, hát nagyon sok technikai szünetet kell ezt majd beütemezni, hát a pálya sarkában ott van a tűzoltóslag, meg fogjuk oldani, hogy minél kevesebb olyan probléma legyen, ami égési sérüléseket is okoz. Kemény munka lesz, hiszen a homokban ez a előre jelzett 37 fok, az biztos, hogy 40-42 fok lesz, és arra vigyázni kell, hogy ne, hogy valaki hőgutát, vagy bármilyen jellegű problémát ilyen kapjon, és erre fogunk figyelni. A dicsőségen és a kupán kívül mivel díjazzátok a legjobb csapatokat? Tehát a tornának 200 000 forint összdíjazása van, hát az igazi ajándék az, hogy 4 napig gyakorlatilag 12 fő ingyenesen jöhet be a Sóstó gyógyfürdő területére. 200 000 forintot céllyel is osztunk, és az első 4 helyezett serlegdíjazásban részesül, és még 4 külön díjat is ki fogunk osztani. Itt a gólkirály a legjobb játékos, a legtechnikásabb játékos, és a torna legjobb játékosa címét is díjazni fogjuk. Ha nem szól közben az időjárás, már pedig esőt nem nagyon jósolnak, akkor mikor érhet véget a torna? Ugye említetted, hogy sütörtökön a hölgyek vetélkedésével kezdődik, majd jönnek a férfiak, mikor láthatják a döntőt az érdeklődők? A vasárnap este 6:30 magasságában, tehát remélhetőleg a technikai szünetek miatt nem sokat fogunk csúszni, de 6:30 magasságában már meg lesz az eredményhirdetés is. Egy jól bejáratott rendezvényről van szó, hiszen 12. alkalommal rendezik meg itt ezt a Strandfoszi Fesztivált. Milyen jelentősége szerepe van a strand életében ennek a 4 napos tornának? Egyrészt magának a sporteseménynek is van jelentősége, hiszen azért a strandolás az mindig összefügg valamilyen sportokkal. Itt elsősorban sokan a vízisportokra gondolnak, hiszen itt is úszótáborok, úszóedzések zajlanak, egyébként sportközvetítések is vannak a medencéből, főleg most a nagy sportrendezvények nyarát éljük ebben az évben, de hát ide tartoz ugye a strandsportok is, kifejezetten ugye a strandfoci. Ez az egyik jelentősége, a másik jelentősége az turisztikai, hiszen 36 csapat érkezik majd erre a strandfoci fesztiválra, a résztvevőkkel érkeznek szurkolók, érkeznek családtagok, akik remélhetőleg egy kellemes hosszú hétvégét töltenek majd itt, és hát ezzel nekünk emelik majd a vendégszámunkat, emelik a Sóstó gyógyfürdőnek a bevételét, és reméljük, hogy jól fogják itt érezni magukat. Vannak visszatérő csapatok, vannak olyanok, akik már a kezdetektől visszajárnak, elviszik a jó hírét az országba a Sóstói strandfürdőnek? Igen, ez a bizonyíték rá, hogy jól érzik magukat, hiszen már évről évre visszajön sok csapat. Minden bizonnyal elviszik, és örülünk is neki, és ez is a cél, hogy hírünket vigyék, és elégedetten távozzanak innen, majd jövőre újra visszatérjenek. Ennyi fért a mai sportszeletbe. Köszönöm a figyelmüket, találkozunk egy hét múlva a viszontlátásra.